Sziasztok gyerekek! Egy fiatal hölgy írt a mai divatos szóval celebritásokkal kapcsolatban, és hát kérdezte a véleményemet az ő hát egy általa kedvelt személlyel kapcsolatban, és hát azon ógott-mógott, hogy vajon miért támadják annyira az emberek, és miért gyűlölik, és miért rosszindulatúan közelítik meg az illető szemét. És hát erről az jut eszembe, hogy az ember valamilyen okból ősi, atavisztikus kényszert érez, hogy az ember társát maga fölé emelje, és bálványozza, és csodálja, és nem tudom micsoda dicsfényvel lássa el, és ugyanakkor arra is, hogy az ember társát maga alá tapossa és lenézze. És változik, ugye bizonyos embereket magunk fölé emelünk, sztárolunk, és bálványozunk, és jaj, hát épp tegnap mutatták Justin Bieber, és akkor eszembe jutott, hogy hányszor hallottam már, vagy olvastam ezt a nevet ilyen tudósításokban, és hát én ahogy ránéztem a televízióban, egy olyan jelentéktelen fiatal srác volt, de hát mégis most ő a sztár. És ugyanakkor hát találkoztam olyannal is életemben, hogy valakit tényleg annyi kígyót békát mondtak rá, és én amikor találkoztam vele, én nekem semmiféle különösebb gondom nem volt, és semmiféle rosszat nem éreztem belőle, pedig őt aztán ugye rendesen elmondták a sátán szolgájának sokan. Olyan egyszerű lenne úgy gondolkozni, hogy hát mindjárt egy Isten van, mindjárt annak az egy Istennek a gyermekei vagyunk, és még ha azt el is fogadom, hogy ugye mindjárt elkódorogtunk, elmentünk az atyai házból, útban vagyunk hazafelé, valaki 300 méterre van, van, aki 1 kilométerre, van, aki még 20 kilométernyire, van, aki már az ajtóban van, hogy belépjen. Tehát vannak bizonyos távolságok az úton, de végül is addig, ameddig nem vagyunk az atyai házban, mindjárt utólévők vagyunk. Miért verni a mellét az ember azért, hogy én már csak 300 méterre vagyok. A másik is el fog unyododa jutni, és én is voltam még 20 kilométerre távol, tehát semmi oka nincs az embernek. Se arra, hogy többre tartsa magát a másiknál, se arra, hogy kevesebbre tartsa és leértékelje magát a másikhoz képest. A világ mindenség ösztönösen helyreállítja önmagát, és minden egyensúlytalanság önmaga helyreállítására, az egyensúly helyreállítására törekszik. Éppen ezért, amint elkezdünk valakit sztárolni, vagy elkezdenek néhányan valakit sztárolni, és elkezdik dicsérni, és különböző pozitív jelzőkkel látják el, rögtön megjelennek azok, már csak az egyensúly helyreállítása miatt, akik elkezdik lehúzni és pocskondiázni, és hogyha valakit meg túlságosan pocskondiáznak, akkor megjelennek a dicsérők. Én, akire még viccként se lehetne mondani, hogy ilyen, hát a figyelem túlzott középpontjában álló személyiség vagyok, még én is megtapasztaltam, hogy ugye a vallásfilozófiai fórumon, ha éppen túl sok pozitív beírást kaptam, és írták, hogy jaj, ez jó van, Arany Viktor, igen, igazad van, meg stb., akkor biztos, hogy előkerült valaki, aki azt mondta, hogy elmebeteg, vagy elmegyógyintézetbe kéne zárni, vagy a sátán szolgálja, meg nem tudom micsoda. És a napokban is beírt valaki az egyik topikomba, hogy ezt a ferde önmutogatót miért nem tiltják már be. És ugyanakkor, hogyha megnyitottam egy témakört, és ott egyre másra csak támadtak, és mindenki elkezdett beírni mindenféle szitkozódást, akkor meg én tudtam, hogy nem kell csinálnom semmit, és néhány napon belül már megjelentek, akik elkezdtek védeni. Tehát
ez sajnos együtt jár az élettel, aki egy kicsit kilóg a sorból, akár önmaga, vagy pedig az élet bizonyos eseményei folytán, vagy az önmaga képességei következtében, az törvényszerűen számolnia kell vele, hogy mindig lesznek, akik bálványozzák, és esetleg a saját értékénél is hát nagyobb fényben látják, vagy tüntetik föl, és mindig lesznek, akik lepocskondjázzák, és le akarják nyomni a sárba, és ez az életrendje, így van jól. Akit mindenki csak dicsér, és mindenki csak szeret, ott van a legnagyobb baj, mert ott valami hamisság van benne. Ez az életszerű, és ez a természetes, és ebbe bele kell nyugodni. Ti is nyugodjatok bele, gyerekek. Sziasztok!